Ez jó. Hogy lesz ez? Fotózd már. Nézzétek, Domi. Domi. Tánci, hogy van tánci? Direkt ide hozod? Ja. Akartam neked direkt hozni zenét. Hogy van a tánci? Vagy valamit, hogy hallgatok a DVD-t, vagy nézd. Menj oda ki a teraszra. Most már nincs van annyira meleg. Mit jelent ez? Mit jelent, baba? Mi az? Mit lesz, Zoli? Valami fülfüves. Hát vedd le akkor róla. Brem, brem, brem. Úgy, jaj, de jó volt. Puszi. Na, még egy nagy puszit adjál apának. Még egy nagyot, úgy, hogy az előbb. Puszikát nyomjál neki. Olyan óriásit, mint az előbb. Kérj egyet, na? Nem kap? Kérsz, kimászunk? Nem kell kimászni. Hova öntjük ki ezt a vizet? WC-be. Vagy a vizébe. Kilököm itt a ablakot. Van valaki valaki? Csücse. Alattunk van valaki. Alig tudjuk rá, igen. Csücsőle. Ez belülőzöm. Még langyos az a víz? Mikor akartok menni? Hát meg akkor sötét lesz. Akkor akartok menni? Nem, És én már mi jöttök? De, hát és az a bazársor az szerintem sötétbe is. Hát persze, szívünk nyitva van, csak nem. Éjfélig van nyitva. Hammama, nem hammama, ott van neked a finom kakaó. Mit teszik? Meg mindjárt lesz a gríz. Meg hagyjad, megeheti. Mi az? Hát az a Doboz. Jön a fogad szerintem megint. Alul kint van már 2-3 milliméter, azért is kínlódik ennyi. Azért volt kicsit emelkedett a homloka, meg tudod a kaki minden. Rohadtul észreveszik szegényként, úgy gondolom. Blabla Doma csak az első. Na, gyere. emelkedett a homloka. Hát a láza vagy a tős, érted? Jaj. Szó szerint vett. Én is. Ja, most a Domi az összeset észrevette eddig egyesével. Mind a hetet, ugye? Én lettem. Papját. Álmos vagy? Szerették. Na, még egyszer letettem? Mit? Majd? Mondd neki, hogy melyik az a virághoz. Habcivirág. Habcivirág. Hogy kell puszit adni? Csajoknak adod a puszit? Szerelmem. Azért is cumizol egy. Jaj, de jó ötlet volt ez a szar, hogy megvette apádnak, hogy kitalálta. Mennyibe került ez barátnőm a számlát? 8? 9000 forintot. Mi? Ezt nem moshatod. De. Itt? Nem. Hát pénteken a Tesco-ba, éjjel. Ja. Nem lesz még elég cica-bogár? Itt csak valami. Én is beleülnek egy ilyen vízbe. Tugatjál, hogy eljött. Na, viszed magad? Elviszed magad? Szeretlek. Lucia, nem tudod megnézni azt a ruhát, hogy megszállottam a széken? Nem? Dobjad. Nem kérem.
se fogjad. Hát, Középpontól lejjebb. Csücse. harap meg neki jól, harap meg. Jó éles fogaddal, harapjál rá. Egy, Összevizezte. 2, 3. Csücse. Iszi? Itt van. Kérsz? Gyere. Nem, lapát kell, vagy valamit. Tessék. Lecsapja a kacsit. Kortottad a tengert is, ugye? Az is így volt. Hosszút vagy? Az mindjárt teljesen Ja. Dobd a puszikat a csajoknak. Ja, ez a lapát ennyi. Itt adjon, kérsz, vagy anya adjon. Ki fogsz esni, meglátod, addig színészkedj. Csak színészkedj, itt tartsd. Zsiványkodik. Mióta van ebbe a szarba már? Nem lesz másodikkel. Nem ázik ki a lábát minden. De kijelzik a lába. Leesnek a körmei. Gyere. Jó, már itt úszik a nagy lábúja fülembe. Tudjuk, te csinálsz másikat. Na gyere, be kell neked a szarra. Fürde. Karesz? Fürde. És úgy mindenhol megmosunk, már Oldalja, megizzadtak. puki, seggi. Fölünk mögött a kis porcon, tokamoka. Aha. Csak. Picsa, kuki. Egy picit nem szabad nagyon a bőr, csak épp egy picit, amennyire Hát te engedi. húzogatott, te értesz hozzá. Nem baj, hogy kiskorú is van a társaságunkban? Istenem! Elrontjátok, ezért romlik el az összes fiúgyerek, érted? Csücse, apa lemost téged. Megtörlöd? Domit. Nem tudom. Majd kiderül. Csúszni fog. De szép az a madár. Melyik? Ez domál. Aha, ez az a rekesz hangú. Pont itt van. Ja. Jó illata van. Annyi vette meg anyuki ezt a picit, Három mert is. jó kis utazós, nem kell nagyon szívelni. Brömbbe. Aha. Apád megy a brömbával majd. Apa megy a brömbával. Itt van a kuki. Nézd, jár a nadrág, egy kis cél van. Hány perces videót lehet ezzel készíteni, vagy közben képet is csinálsz? Hát a migráfia, nem, ez csak videó. Az számlálót? Te is ezt mire mentél? Kártyára. Hány kártya van benne? Egy. Most nem marad a fényképekre? Hát van másik kártya. Ugye van már. Na nekünk ilyenben nincs felszereltségünk. Mindenből csak egy van bazd. Le vagyunk angyalódva, nincs egy éljünk meg egy atyánk sem. Egyébként. Hát aki elissza a pénzt. Tudod, mi legalább visszavittük az üveget. Hát igen. Jobbát hamis összegyűjtjük. Figyelj, Szeretre. össze vagyok firkálva teljesen. Ide nézd, össze van firkálva a pár. Te is rajzolsz bele valamit? Persze, nyújt bele a konnektorba. Majd kezedre csapok úgy, hogy... Bom. Na, miért ő? Na, érted? Hát persze. Csücse még egyszer, egy utolsó csücse. Úgy. Úgy visított az Olival is az zuhany alatt délután, hogy Nem azért visított, ha nem, miért visított? majd elmesélem. Azért visított. Jaj.